kell, igen. És muszáj velünk focizni. Tehát nem az a kérdés, hogy hanem kötelező? Kötelezően, és a kérdés az, hogy mivel? Szilva, a barack, eter? Úr is! Az a kérdés, hogy mit? Igen. De meleg van itt nálad. Tudom ajánlani magamat. Még jó is. Te a barack. Még vagy a barack. Teljesen mindegy. Csak azért, hogy a pocintásért. Hölgyek, mit tölthetünk? Várjuk a választ. Mindenre ilyen sokat kell várni? Csillagnéni szomszédasszony. Egy barack jön egy szépen az emberhez. 2 milliméter. 2 milliméter. Jó, jó, jó. Biztos, hogy beírik 2 milliméterrel? Ebből igen. Egészség. Pedig azért nem mentem be, direkt, hogy öntünk már egy bűnöket. Hát, kegyen vissza. Ilyen jó az a Bulgária csapattal még nem találkoztam életembe. Na, na egészségetekre. Egészségetekre. Egészség. Egészség. János, nem kérek, köszönöm szépen, még vedetnem kell. Á, jó, de csak van ott valaki, aki valaki csak van, aki ki tudunk önteni. A Pali már itt van. Gazdák. Na, jó rák, ha lehet, mert Ürgét szeretnénk önteni pálinkával. Lehet választani, Szilva, Barac, Eper. Ez a választó. Mit önthetünk az urakban? És ásványvíz. Ááááá, az később, az majd később. Ó, nincs a kegyére. Eper? Igen. Nagyon kicsit. Eper fogva, kérlek szépen. Eper? Én köszönöm. Valamivel kocintás. Antialkoholista vagy. Pista becs egy kocintás elé. Na jó. Eper, kicsit. De tényleg egy hajsz. Elég, köszönöm. Igen. Jó, hát ennyit a kérkáda, mert van egy jó az idő. Miért? Jó lesz. Kérdezek. Mindenkinek van? Egészségetekre. Kedves egészségére mindenkinek. Egészség. Jó szórakozást. Mindenkinek. Karcsi. Egészségetekre. Gyertek már közelebb akkor. Nagyon is elhúzhatok. Valamivel muszáj kecsetni. Egy picit. Most az egyszer nem lehet szabadkozni. Csak az a kérdés, hogy Eper, Barack vagy Szilva? Ha lehet, akkor inkább Körtét kérdék. Oh. Azt is akkor lehet kérni, lehet inni, pedig lehet Epret, Szilvát és Barack. Icipicikét egy kisúnyi. Szilva, Eper, Barack. Barack, de egy barackot is kérünk szépen. Igen, adok neki egyet. Adok neki egyet. Jövök. Köszönöm. Hát van, kezdünk alakulni. Nyugodjatok meg, az a legfontosabb. Hölgyeknek mit öntetünk? Többieknek mit öntetünk? Már csak jól kell érezni magunkat, tehát beszélgyenlősen kérdezik. Kristó, viszont is párinkát? Lánykát? Eltűntek, mert munka van most. Egészségetekre. Jól érzitek magatok? Jó szórakozást. Nagyon jó az idő. Majd elmúl is. Szép jó napot kívánok mindenkinek! Szevasztok, ürgöntést, hajtunk végre. Eper, Szilva vagy Barack? Eper, kérjük szépen egy Eper poharat. Fiúk? És önnek? Ugyanaz. Mit? Eper annyi pálinkát a biztosan. Öntjük tovább, kedves egészségetekre, jó szórakozás, sok sikert mindenkinek. Sziasztok! Várjál, mit tudok? Vörös keresztes lányok, ki ne maradjanak. Lányok, mit tudok? Hát azok a hátad magad, csak meg kell nyomni. Nem? Semmit? Na, majd később. Jó napot, szervusztok! Jó napot! Ez melyik brigád fül?
Milyen külön? A mentős különítmény. Mentős különítmény. A mentős különítmény. Ki lehet önteni pálinkával? A mentős. Ő nálunk az ivószekció. Kimented a brigádot? Jó, kimentem. Okay. Rendben van. Szilva, Barack. Eper. A Peti Barack. Köszönöm, de nem tovább jutom, mert én ügyeszem. Barack. Szevasztok. Egészségetek. Köszönöm. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Ürgetőzünk pálinkával. Kocintotok velünk egyet a sikerre. Természetesen. Úgy szoktuk mondani, nem az a kérdés, hogy iszunk-e, hanem hogy mit. Barack! Barackot kérünk szépen. Nagyszerű. Nagyszerű. Hölgynek, Eper Szilva Barack. Kollega? Sofőr. Akkor kedves egészséget nekem. Muszáj velünk. Igen. Ürgéltek tőle. És melyikből szeretne? Eper Szilva vagy Barack? Eper, de én nagyon minimális. Eper, nagyon minimális. Minimális az egy. Nem szoktam. Kedves egészség. Nagyon gyönyörű. Gyöngyfűzés, ugye? Ezek meg hajózik. Kedves egészség. Kell babbihez segíteni. Nagyon finom. Jó napot kívánok. Szépen lassan. Ürgét öltünk pálinkával. Muszáj mindenkinek kocintani. Mit önthetünk? Szilva, Barack, Eper. Barack. Egy szilvás poharat. Kérdezik, mit tölthetünk, urak? Biztos, mit szóval szecsőjük. Eper, hölgyeknek mit tölthetünk? Ön melyiket ajánlja? Eper. Eper. Jó, úgy sejtünk még egyet. Köszönöm, hogy nagy érdeklődéssel. Sok? Mivel kínálhatunk? Köszönöm már. Meg Barackos, Barackos. Van még ott a vízsátorban belőle lehűzve, úgyhogy arra járjunk. Kedves egészség. Magyar. Ezt kérdeztem, hogy hány éve tetszik csinálni. Nem ezt, hanem úgy. Összességében ugye valószínűleg a videósát. Az újságcikket az ötletet olvasunk a belőle kényszerűen. A szüleim háború után cserevilág volt, negyérizés, elment szalura, cserébe hozott egy bírtát, aztán végegyet kitavaszodott, meg kellett nyírni, hogy itt kezdőnek kell a szüleim, ugye apám az asztalos volt, és hasonló állású emberek, és mi gyerekek elkezdtük kézzel fosztogatni, és ő meg elkezdte a fond és a kézzel utána lettél egy kézikártól, akkor én iskolából hazajöttem, akkor kézikártól tanítottam, hogy a különböző
segítségetekre. Nagyon szép kézmunkák vannak, látom, hogy tetszett ígérdékében, hogy ki is tetszett hozni. Szerintem. Még nem ittunk? Nem. Na, én azt hittem, bocs, hogy betegeztelek. Na, akkor kedves egészségedre. Én azt hittem, hogy már megvoltam. Nem, nem így tudtad. És az én Eper pálinkámat meg? Később. Elhúztak. Jürgén törünk pálinkával. Tessék hozzá kérni vendégségbe. Mindig itt válok. Egy fél ennyit az Eper. Nem így. Jó. Azt hallottam idén a tévében beszélték, hogy egyszer mindenkor, amivel így a légáramlat megváltozott, hogy a haza való csillapot Megfőzőmesternek, mert akkor nem lesz jó a vidőnek van. Még most meggondolhatják, hogy úgy legyen, hogy mindennek eljön. Jó, két és fél óra van. Jó egészségünk. Szeretettel köszöntök mindenkit, minden résztvevőt a második Szecsői Ürgés Fesztiválon. Köszöntöm a szervezőbizottság tagjait, Dombi Nándor urat, Gál Csaba urat. Megkérem Bata József polgármester urat, jöjjön fel, és nyissa meg az Ürgés Fesztivált, Szekeres László urat, hogy jöjjön fel, és Kanizsár István urat, hogy jöjjön fel. Szeretettel köszöntök mindenkit a második Tápió Szecsői Ürgés Fesztiválon, Szecsői Ürgés Fesztiválon. A Szecsői Ürgés Fesztivál első műsorszáma, amit itt a körülöttem állókkal együtt végeztünk el, az ürgöntés pálinkával részben megtörtént, ahol nem jutottunk el, elnézést kérünk, el fogunk jutni a megnyitó után. Szeretnék kérni mindenkit, hogy igyekezzen jó érezni magát. Ha valakinek elfogy a muníciója, akkor szóljon nekünk, tudunk benne segíteni. Szeretném megköszönni a támogatóinknak, hogy a rendezvényünk megrendezéséhez hozzájárultak, akár anyagi, akár munka segítséggel. És szeretném megköszönni legfőképpen a körülöttem állóknak, hogy segítettek az előkészületekben, illetve mindenkinek, aki az elmúlt hónapokban valamilyen formában hozzájárult ahhoz, hogy ez a rendezvény, a második Szecsői Ürgés Fesztivál megrendezésre kerülhessen. Egy kocintással fogunk indulni, a rendezvényt megnyitni. Mindenkinek kívánok jó szórakozást és sokáig tartó mulatságot. Kedves egészségetekre, egészségére mindenkinek jó szórakozást kívánok, a rendezvényt megnyitom. Mindenki egészségére! Program szerint a Drink zenekar fog játszani egy ilyen aláfestős, lakodalmas zenét. Ők szecsői lakodalmas nótákat és egyéb nótákat fognak játszani. Addig, amíg a
főzősátorba a civil szervezetek és a barátok főznek, megfőzik az ebédet, addig ők játszani fognak, hogy jobban essen kavarni a kanalat és ízlelni a finom ételeket. Tehát amíg ők ide följönnek, szeretném elmondani, hogy a zsűri, a főzőverseny zsűrije, a zsűri elnöke, Szekeres László, az előbb imént fent volt, ő lesz az elnök, és majd ő fogja értékelni a 2 óra 10-kor az eredményt. Ő fogja elmondani, hogy ki milyen díjat nyert. Tehát, addig még a zenekar följön, elmondanám a mai programot. Zenészek jöhettek. Módra. Már a marhahús és a csülök benne van, pontosabban köröm. Még egy másfél óra is kép. A Vera mondta, hol a Tibi? Elég az a pisztoly? Elég lesz. Köszönöm. Jókolom. Megyek, jövök. Ha nem kapok egyest, akkor jövök. Egy párosával.
összetírta, úgy sincs.